Várandós nőknek, hölgyeknek szóló anyafüzet készült, amely testileg és lelkileg felkészíti a nőket a szülésre, valamint az anyaságra. Vendégünk a témában Skapfi Fruzsina, a Három királyfi, Három királylány mozgalom elnöke, és dr. Bálint Balázs, szülész-nőgyógyász, az anyafüzet társszerzője. Jó reggelt! Jó reggelt kívánunk! Csapjuk is rögtön a közepébe. Miről szól az anyafüzet, és miért volt, vagy van ennek jelentősége? Tehát a Három királyfi, Három királylány mozgalom, amelyik kiadtam, aminek az elnöke vagyok. Mi már, ugye a mozgalom azért jött létre, hogy mindenkinek annyi gyereke lehessen, amennyit szeretne. Tehát nem azt mondjuk, hogy mindenki szüljön, hanem aki szeretne gyereket, annak lehessen. És a védőnőkkel együttműködve minden kismamának először adtunk apafüzet 1-2, tehát az apákkal érdekes módon elfoglalkoztunk, mint az anyákkal. Ez miért volt így? Mert úgy éreztük, hogy az anyák elég sok információt kapnak, viszont az apák így kívülre kerülnek. Sokszor a házasság a gyerekszülés után megtönkre, ezt akartuk megelőzni, hogy ez egy jó élmény legyen, elég tanácsot kaphassanak. Azt még Léder László és Andrea pszichológusok írták, aztán kiadtuk a nagyszülőfüzetet, hogy a nagyszülők ne ártsanak, hanem segítsenek a gyerek után, és kiadtunk egy testvérfüzetet, és most jutottunk el az anyafüzetig, ahol a társszerző dr. Bálint Balázs lett. Ez egy segítség a nőknek, hogy a szülés lelkileg, fizikailag és az egész család együtt felkészüljön megfelelően a születésre. Ez egy olyan információkat tartalmazó füzet, ami olyan érdekes, hogy igen, rengeteg információja van egy nőnek arról, hogy mi lesz majd, amikor megérkezik a gyermek, hogy kell ráhangolódni, stb. Mégis van egy csomó olyan dolog, amit például a szüléssel kapcsolatban egyszerűen nem mondanak el. Valószínűleg azért, hogy megkíméljék, hogy ne tegyék tele félelemmel a nőket. Ez egy olyan füzet, amik tartalmazzák azokat a kínosabb részleteket is? Igyekeztünk arra fókuszálni, hogy ne arról szóljon a füzet, amiről már van egyébként nagyon sok rendkívül jó kiadvány, hanem vegyük elő azokat a témákat, amelyek fontosak, de valahogy úgy kevésbé kerülnek elő, hogy szemérmesen elhallgatjuk. Például érintkezés az ágyban, a várandóság alatt. Így van, hogy abban nincs semmi rossz, az nem feltétlenül baj. Van olyan törzs, azt hiszem Afrikában, ha jól emlékszem, ahol úgy gondolják, hogy akkor nő a baba, hogyha most, hogy kertészeti példával éljek, hogyha locsolják, tehát hogy a szexualitás szinte kötelező, elvárt a várandóság alatt. Lám, az a törzs nem hal ki, tehát ez nem beszélyes dolog, de hogy erről érdemes beszélni. Magyarországon ugye inkább azt mondjuk, hogy hát óvatosak legyünk, ne legyen ilyesmi, de nem biztos, hogy ez így van. Egyébként mennyire jellemző az, hogy mondjuk az édesanyák körében tabuként voltak kezelve, és mennyire akkor hiánypótló ez a kiadvány, amely most elkészült az önök gondozásában? Egy kicsit próbáljunk szembe menni a játszótéri híradóval is, tehát hogy nagyon sok félelem van a szüléssel kapcsolatban, nagyon sok igaz történet, kevésbé igaz, és mi ezt megpróbáljuk úgy rendezni, mert ugye a világ legtermészetesebb folyamata, és ha jó a szülésélmény, akkor az élet legcsodálatosabb élménye, és egyébként ahhoz, hogy megszülessenek a kívánt gyerekek, ami a mi célunk, nagyon fontos, hogy a nőknek pozitív szülésélménye legyen, mert akkor szeretnének második, harmadik, negyedik gyereket. Úgyhogy ebben próbál segíteni az a füzet, hogy amik olyan nagyon félelmetesnek tűnnek, azokat eloszlassa, a félreértéseket segítse. Például arról is van benne szó, hogy sokan megijednek, ugye, amikor kiderül a gyerek, akkor azért nem mindenki várja, vagy hát úgy hirtelen jön össze, azzal a lelki folyamattal mit kezdjen. Milyen kapcsolatod van a babával már akkor, amikor még csak egész pici sejtszintű állapotban van, mert már akkor is van vele kapcsolatban. Szerintem egyébként az is nagyon fontos kérdés, hogyha mégsem olyan gyönyörű a szülési élmény, akkor azt a traumatikus élményt, az hogyan dolgozza fel utána, és hogyan segíthet ebben a férfi. Remélem, hogy ebben is van szó. Vagy ebben a férfi szerepéről egy kicsit kevésbé, hiszen ahhoz van az apafüzet már, de azért nem tudtuk elkerülni, természetesen utaltunk arra, hogy az apa is valahol jelen van, és arra is egyébként, hogy az előző szülésélmény valamelyest meghatározza a következő szülésre való felkészülést, ahhoz való hozzáállást. És hogyha az pozitív volt, nyilván akkor az jó, ha az negatív volt, akkor azon viszont dolgozni kell. Ez a füzet nagyon vékony, ez nagyon sok fontos dolgokat érint, egy picit belekezdünk ebbe és abba is. Például az, hogy jó anya leszek, ez is egy felvetés. Hát, hogyha ezt meg lehetne fogalmazni, akkor biztos könnyebben belevágnánk ebbe a dologba. Így van, tehát nincs akkora terjed,
védelme lehetőség, nincs is értelme olyan füzetet írni. De nagyon fontos dolgok vannak ebben a könyvben, vagy füzetecskében, ami alapján el kell kezdeni, érdemes kezdeni elgondolkodni, érdemes beszélgetni róla, akár a férjel, akár a védőnővel, a gondozást végző orvossal, a kórházzal, ahol esetleg a szülés lesz. Tehát olyat is beírtunk, hogy nyugodtan tájékozódjanak, hogy mi van a kórházakban. És akkor ezt a védőnői hálózaton keresztül tudják a kismamák. Igen, mindegyik füzetet megkapja elvileg a védőnőtől, ha véletlenül nem kapja meg, mert van, hogy elfogy, akkor fönn van az interneten, a háromkirályfi.hu-n, sőt hangos könyvformában is fönn van, tehát meg is hallgatható. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltak, és gratulálunk hozzá. Köszönjük szépen. Ennyi volt már a Moka és a Mochaccino, viszontlátásra, szép napot, és holnap és vissza kívánja önöket.